bal 2 tempó, 20, bal 2 szűken marad, kis fék, jobb 3, 4 mínuszos szűken és szűken marad, mert bal 23 tempó jön belőle. 100 a bal oldalra mész, sima jobb, bukkan, jobb 2 szűken és sima bal, hol egy bal 2, ami pluszos a bukkanón elméletileg, 50 a balon fék, jobb 3, negyedikkel szűken marad, negyedikkel szűken marad a jobb 3-ba, és bal 3 tempó szűken, aztán 20 bukkan, 80 sima balba szűken marad fék, mert 30 balon nagy fék, jobb 4 másodikkal, jobb 4 másodikkal, így van, ez az, 80, sima jobb, és sima bal, és 50 sima bal megint, aztán abból még 80 a balon, jobb 2 tempó szűkenből, 80 a jobbon bukkanból, 50 még a jobbon nagyot fékezel, bal 5 fúró a tükör előtt, és kifordulod. Okosba kifordulod, nyugi. 80 bukkan. 100 bukkan, nagyon, jobb 2 tempóból, 50 a jobbon fékezel, bal 23 negyedikkel tempósan. Negyedikkel tempósan, és 80 sima jobb bukkan, és 30 oldalon kisfék, jobb 3 negyedikkel. Aztán abból figyelsz, mert 80 sima balban szűken maradt, a murvára mész fékezel, és sima jobb, bukkan bal 3 harmadikkal, szorosan ez itt, bukkan bal 3 harmadik szoros, nyugiban, jobb 2, bukkan sima bal tempó, az 80 a jobb, a bal 2 tempó, nagyon csúszik, 150, és sima jobb, hol 50 bukkan, jobb 2 tempó szűken, a 80 sima bal mínuszos, jobbon fékezel, nagy féke jobban bal 4 másodikkal, szűken, okosba, beszűkre, jobb 32 tempó emel. Ez az, vége bukkan, 50 bukkan sima bal tempó murvára, 100 sima jobbból, 80 bukkan, 80 kisfék, jobb 2 ez. És a jobb 2-ből 50 a jobbon nagy fék, bal 3 harmadik pluszos. És szűken mész harmadikból, jobb 22 tempó belőle, 80 jobbon fék, bukkan bal 23, negyedikkel mínuszos szűken hosszú, negyedik mínuszos hosszú szűken, 80 a balon bukkanon egy jobb 3 negyedikkel, nyugi van, 80 sima jobb saras van belőle. Azért mehetnek, ugye? Igen, 80 a jobb 2 tempó szűken, 100 bukkan, sima jobb tempó szűken és sima bal tempó, hol 80 bukkan, dob jobb 2, 5 mínuszos szoros, és sima bal a korlátok között, gyere szorítsd ide, ez az, 250 a jobbon, sima bal, hol 80 a jobbon, kisfék bukkan, bal 3, negyedik pluszos szűken, ötödikkel 100 fék, bal 2 szűken marad, jobb 22 negyedikkel a murvára, és abból 50 nagy is figyelsz a jobb 2-ből, mert 50 nagy fék a balon, az oszlop elé megyünk a jobb 33-mal, nyugi, harmadikkal, ez a szép. Sima bal, 50, bal 2, tempó szűken, 80 kisfék, jobb 3 negyedikkel jobb 3, 50 jobbon nagyfék, bal 33, harmadikkal, és a végén szűken maradt, az oszlophoz húzott, baszott saras, okosba megyünk, és fék, bukka jobb 3, harmadik, okos, figyelsz, és ebből sima bal, ami már kurva tempós, jobb 22 tempó, 80, bal 23 negyedikkel csúszik negyedikkel, 100 bukkan dob középen. Ez az, 100 a balon kisfék, jobb 2 ötödikkel, de nem levág, és abból 50 sima jobb, 50 a jobbon nagy fék, bal 3, 4 mínuszra az elágban, vagy harmadik plusszal, és abból 100 le, és sima bal a murvára, aztán abból 50 bukkan sima bal, hol 100 sima jobb szűken tempósan a nagyfánál, aztán 100 sima jobbot már fékezett, mert 80 való nagyon nagy fék, jobb 33, harmadik mínusz nem levág, és a vége bukkan, nem levág a jobb 33, harmadik mínusszal, bal 2 tempó belőle. Gyere, szorítsd ide, nagyon csúvás. Tempós bal 2, bal 3-ban szűken marad, és jobb 2 tempós. Ez a 100, bal 2 bukkan dob, és bal 2 tempós csúszik, saras a bal 2 bukkan dobból. 80 a nagyfék, jobb 3 harmadik belőle. Harmadikkal a jobb 3, ez az, nagyon saras, gyerünk szűkre. Bal 22 tempó, 50 nagyfék, a balon bukkan, jobb 4 másodikkal a kerítés mögé, kanászba, gyerünk. Ez az, 50. Sima bal szűken, az fék, bukkan, jobb 3 harmadik plusz, vagy 4 mínusz. Ez a sima bal belőle, és 100-ra bukkan, jobb 23 negyedikkel szűken van, az bukkan, bal 2 negyedikkel, és abból még 100-ra van egy sima bal, negyedikkel a bukkan 2, 100 sima bal belőle, szép, és 50 kisfék, bal 2, ez még a sima bal 2-ből 50, jobb 2 bukkan, sima bal tempós, hol 80 sima balból már figyelsz, mert 50 a jobbon, nagy fék, bal 23 negyedikkel vagy, előbb, a vége korábban. Harmadikkal, és abból 20 a jobbon, nagy fék, bal 3 harmadik. Korábban, Titi. Jó. 20 sima jobb, 100-ból nagy fék, jobb 3 harmadikkal pluszos. Oké. Nincs gond, nyugi. 50 sima jobb, hol 50-re megint bukkan, és 50 sima jobb bukkan.